sokan gyűjtünk össze a testben, egyébként tényleg az dolgokat megmondani döntöttünk, és azt is szeretném kérni tőletek, hogy hát nyilván nem csak a szeretetben és a döntöttön a legjobb a másik. Meg tudok arra várni, hogy jól lássák, hogy is már erdőbíráját. Egyelőre kettő, és már nem biztos, hogy rosszat csinálni lenne. A következő dolgunk van, az alulról történik, hogy kitalálni a saját magához szólni a másik helyet. Folyamatosan ezzel a tőle lapától fordulatta viszonylag eszközból, de hogy viszi a pénzt a megfűzés utalán, úgy gyerekek, férfi hasat nem láttam, hogy még gazdagodva, elszorítva a saját hasára közvetítünk egy időt, és még mindig van 30 másodperc, a szláv, amit mindig el a utalán. És ennek folyamányaként röhögni fogtok. Na, mondd az összegeket. Várjál, hát én ide szoktunk kezdeni stílutal. Stílakból elég, egy, azt tudjuk, az megvan. Akkor mennyit szeret? Egy darabot. Egy darabot. Az első olyan játékos, aki ezt betartott, a kőprofi. Abszolút. Egy darab. Ez ugye 50 000 forint értékben át tudod váltani egy csomó hasznos stíl nyereményre, úgyhogy szerintem valamelyiknek biztos, hogy fogsz örülni. Menj a netpincér. No kérlek szépen, most jön a netpincér. Netpincér következik. Nagyon várjuk, Feri, én igazából nem is mertem szólalni. Igen. Húzzam még, hogy mehet. Azt gondolom, hogy eljött az idő. 52 000! Talán a gazára mindjárt, néhány perc, és itt vagyunk. Add ki jaj, de jó. Na, ha már ilyen sokan összejöttünk, itt ne menjetek sehova, gyertek inkább vissza, mert Laci fényképezni óhajt, tömörüljünk, hogy meglegyen a mi tömegünk, a mi kedves barátaink, a hallgató. Nagy szükség van most, látok, gyertek ide középre, úgy fog Laci, hogy az oszlopok között ki fog majd villanni a Klassz FM stúdió, mi pedig állunk itt, és az adott pillanatban, amikor Laci már arcához emeli a gépet, akkor annyit kérünk tőletek, hogy picit így integessünk, mosolyogjunk, jó? Középső ujjat tedd le, figyellek. Dobálhatok sapkát közben, óriási. A Jani nem tud dobálni, mert ő az üvegstúdióban van. Régi álmom, hogy sapkát dobáljak egyébként. Tehát, hogy mindig akart, szerettem ezt a részét. Magasra a kezeket, oda mosolyogsz, mert addig úgyse dobok sapkát, amíg meg nem csináljuk a fotót. Nagyon ügyes. Akarsz-e még valamilyen beállítást, László? Gyereknek jár a sapka. Köszönjük szépen. Miért kéne sapkás fotót csinálni? Ja, de nincs kedvenc sapkás fotót csinálni. Dobálhatod te is, nem fogom kidobálni. Egybe dob ki, persze majd szétosztják.